lelkű fiatalember története, aki a manipulatív társadalom áldozatává válik. Tragikomédia 12 képben, egy felvonásban magyar nyelven. Ez a Valuska, Eötvös Péter első magyar nyelven írott operája. Az Operaház ezzel a bemutatóval ünnepli a 2024. januárjában 80 éves világhírű komponistát. A mű Krasznahorkai László, az Ellenállás melankóliája című regényének zenész színpadi adaptációja. A történet szerint egy alföldi kisvárosban vagyunk, ahol fenekestől felfordul az élet, mert egy óriási kamionba egy preparált bálna tetemet hoznak. Emiatt rengeteg ember gyűl össze ennek a városnak a főterén. Ez a cirkusztársulat, akik ezt a kamiont hozzák, nekik van egy sztár vendégük, van egy bizonyos hercegről még szó, de a hercegnek a jelenléte az ilyen szóbeszéd, mert elvileg ő csak 10 kiló, nincs keze, nincs lába. És ennek a hercegnek a szavaira, vagy hát pontosabban lefordított csipogására végül pusztításba kezd ez a tömeg. A groteszk és tragikomikus köntösbe öltöztetett opera főszereplője a városban élő Valuska János, akit a darabban Haya Zsolt alakít. Amikor legelőször megismerkedtem a művel is, akkor én úgy gondoltam, hogy egy kicsit autista srác, akit nekem meg kell majd személy is, itt nem a színpadon, de aztán elmagyarázta a rendezés és a zeneszerző is, hogy tulajdonképpen ők úgy gondolják el, úgy képzelik el, hogy én vagyok az egyetlen jó, pozitív figura a darabban, és hiába gondolja azt mindenki magáról a darabban, a polgármester asszonytól kezdve, hogy ők jó cselekszenek, mégis ők jutatják a Valuskát a végén egy elmegyógyintézetbe. A darabban megjelenő feje tetejére fordult drámai világot remekül egészíti ki az Eötvös Péter által komponált és Szennai Kálmán vezényletében hallható zene. Nem annyira nehéz, és nem is olyan nehezen befogadható zene szerintem, mint sok más kortárs mű, de általában az Eötvös operák azok mindig színházbarát operák. Nagyon fontos a szöveg mindig, és mindig nagyon jó szimattal választ libretto alapul világirodalmi műveket. Van egy basszus klarinétos, nekem jobbra, de szinte középen, ők egy ilyen zenei narrátor szerepet játszik. Sokszor a Valuska mondatai közé van beékelve. A zene és az irodalom tehát nem hétköznapi módon talál egymásra ebben a groteszk, humort és drámát egyaránt tartalmazó előadásban, melyet az ősbemutatót követően ebben az évadban még további 4 alkalommal láthatnak az Eiffel Műhelyházban.